Van, ami pénzt termel, és van, ami pénzt visz. Gazdasági szempontból két kategóriára lehet osztani azokat a dolgokat, amelyekkel pénzügyi kapcsolatban vagy. Van, ami forrás, és van, ami eszköz. Ezt a témát talán kicsit bonyolultnak találod, ha régebben próbáltad megtanulni, de nem jártál sikerrel. Jelen esetben Robert T. Kiyosaki által használt definíciót fogunk használni, mert az sokkal jobban megfelel a jelenlegi céljaink szempontjából. Forrás, ami pénzt visz, például lakáshitel. Eszköz, ami pénzt hoz, például egy saját ingatlan, amit kiadunk. Nézzünk erre egy egyszerű gyakorlati példát. A forrás az a dolog, amiből létre tudod hozni az eszközeidet, tehát ebből finanszírozod. Az eszköz pedig az a dolog, amit létrehoztál a forrásból, és ami pénzt termel neked. Például felveszel egy hitelt 1 millió forintot, hogy felépíts egy üzletet. Ekkor van egy hiteled, ami forrás. Mondjuk havi 50 000 forintos részlettel, de még nincs eszközöd, ugyanis az 1 millió forint önmagában nem termel pénzt. Azonban mondjuk nagyon ügyes vagy, és némi munkával és szervezéssel úgy alakítod az 1 millió forintodat, hogy felépül belőle egy önműködő honlap, egy interneten értékesíthető termékkel, ami havonta 80 000 forintot hoz neked. Ekkor a forrásból munka és szervezés hozzáadásával létrehoztál egy eszközt, ami pénzt termel neked. Ha ekkor megvizsgáljuk a mérlegedet, a forrás oldalon van a hiteled, ami havi 50 000 forint, az eszköz oldalon pedig van a honlap, ami havi 80 000-et hoz. Tehát nyereséges vagy havi 30 000 forinttal. Természetesen, ha csak ezt a két tételt vesszük számításba. Fontos, hogy tisztában legyél a fenti két fogalommal, még akkor is, ha nem vagy könyvelő vagy gazdasági szakember. Ugyanis ha csak forrásokkal veszed körül magad anélkül, hogy létrehoznál belőlük eszközöket, amelyek pénzt termelnek neked, akkor egyre több lesz a kiadásod, és nem fogod tudni teremteni a jövőd, mert a sok forrás törlesztése leköti a figyelmedet. Például folyamatosan áruhitelből vásárolsz, kölcsönökből élsz, vagy egyszerűen csak körülveszed magad egy csomó kacattal, ami nem hoz pénzt. Forrásokra persze szükség lehet az elinduláshoz, ha nincs pénzed, akkor néha kölcsön kell kérni, ha el akarsz indítani egy vállalkozást, akkor általában fel kell venned némi hitelt. Ezzel nincs gond. Viszont, hogy mibe fekteted a pénzed, az igenis számít. Olyan dolgokra költöd a pénzed, ami később pénzt termel neked? Vagy csak leköti a pénzed? Például olyan kacatok, amiket nem is használsz. Esetleg olyanokba fekteted, ami pénzt visz? Például egy drága luxusautó magas fenntartási költségekkel. Persze nem arról van szó, hogy kizárólag olyan dolgokat vegyél, ami pénzt hoz. Az is lehet érték, ha veszünk egy szép autót, és az érzelmileg és társadalmilag jó érzést okoz nekünk. Tehát nem csak a pénz az egyetlen szempont. Viszont az fontos, hogy ezeket kontroll alatt tartsd, és hosszú távon sokkal több olyan dologgal rendelkezzél, ami hozza a pénzt, mint olyannal, ami viszi. Például, ha lakást vásárolsz hitelből, és benne élsz, fizetve a részleteket, akkor az csak forrás és viszi a pénzt. Úgy tudod eszközzé alakítani, ha kiadod, és a lakás árából bejövő pénz több, mint amennyit rá kell költened havi szinten. Tulajdonképpen az egész olyan egyszerű, ha ezt az egy irányelvet szem előtt tartod. Olyan dolgokba fektesd a pénzt, ami többet hoz, mint amennyit ráköltesz. Ha veszel hitelre házat, autót, hűtőt, mosógépet, tévét, és ezek nem hoznak neked egy kanyit sem, miközben nem rendelkezel semmilyen eszközzel, akkor rossz úton jársz, és előbb vagy utóbb el fogsz adósodni, ha csak nem kezeled a helyzetet. Ehhez nem kell cégvezetőnek, sem könyvelőnek lenned. Egy család életében alapvető gond szokott lenni, tisztelet a kivételnek, hogy túl sok olyan dologra szórja el a pénzét, amelyek nem hoznak vissza semmit, vagy nem teremtik a család jövőjét. Szóval láss neki, és először is tudd, hogy milyen forrásokkal és milyen eszközökkel rendelkezel. Majd kezdj el létrehozni olyan dolgokat, amelyek pénzt hoznak neked. Aztán dolgozz azon, hogy a forrásokat lecsökkentsd, ugyanis a forrásokból származó pénz nem a tiéd, azt vissza kell fizetned, viszont az eszközök saját pénzt termelnek. Így egy fokozatosan növekvő pénzügyi biztonságot tudsz elérni, és egyre jobban fogod érezni magadat.